Középkori fegyverek használatáról tartottak bemutatót a Haramzat testvérek szálkán, az első alkalommal megrendezett történelmi hagyományőrző fesztiválon. A négy napos rendezvényt a Rádi József Huszár Bandérium szervezte meg, az eseményen öt hagyományőrző egyesület vett részt és tartott különböző bemutatókat. A Siklósi Sárkányos Lovagrend, ugye értelemszerűen Siklósról érkeztek, a Fekete Kompánia, Compagnie de Noir csapat, az ők pedig a Mári várából érkeztek. Rajtuk kívül a Fekete Sereg Lovagrend van, akik páncélosok, talpig páncélba fognak majd bemutatót végezni. A Vértes Egyesület van itt, akik lovas és gyalogos bemutatókat tartanak, és hát mi, mint házigazda, a Rádi József Huszár Bandérium, ezen kívül az előbbi bemutatón pedig a Haramza testvérek Anzsú korabeli párviadalt mutattak be éppen. Más hagyományozó rendezvényeken, fesztiválokon már fölépett együtt a csapat, és hát szeretnénk ezt a kapcsolatot tovább ápolni és mélyíteni. Most pedig megint elkezdődtek ugye délután a programok, az előbb egy szabad harcos bemutató volt, most pedig egy IS bemutató van éppen. Reményeink szerint az időjárás nem fogja elverni, akkor továbbra is hasonló, vagy még nagyobb érdeklődés várható. A gyerekekre is gondoltunk, itt mellettünk éppen a korabeli történelmi játékokat, népi játékokkal ismerkedhetnek meg a gyerekek. Én úgy gondolom, hogy nagyon nagy érdeklődést mutattak iránt, hiszen dél folyamatosan a játékmesterek azok foglalkoztak velük, és hát reményeink szerint ez így marad egész estig. Bárki idejöhet, fölfoghatja a fegyvereket, kipróbálhatja, akár egy páncért fölvehet magára, megismerkedhet a korabeli katonai szokásokat, és ugyanígy óránként harci bemutatók lesznek. A korhű ruhákat vagy ruhadarabokat azonban csak kellő óvatossággal ajánlották felpróbálni, és nem csak azért, mert a láncingeket és a sisakokat folyamatosan olajozzák. A Compagnie de Noir, vagyis a Fekete Kompánia tagjai a Baranya megyei Mári várából érkeztek. A mai bemutató alkalmával lehet majd látni különféle középkori 14-15. Századi fegyvereknek a használatát, hogy a csatatéren a különféle harcosok az ellenfeleiket hogyan bénították meg. 14-15. Századnak a fordulóján volt a középkori páncélzatnak, illetve a viseletnek a fordulópontja, ott fordul át az egész egy olyan változáson, hogy igazából éveken keresztül, tehát nem évtizedeken keresztül, hanem éveken keresztül változik a felszerelés. Valamit, ami rajtam látható, ez egy 14. századi nyugat-európai páncélzat, a 15. századnál sokkal kifinomultabb, sokkal többet védenek a páncélok, viszont sokkal több mozgástartományt engednek a használójának. Az öltözékem, ez egy kifejezetten sportra alkalmas felszerelés, ez egy 14. századi brigandin, aminek a belsőben titánium lemezek vannak beleerősítve, ezeket ugyanúgy acéllemezekkel is lehet helyettesíteni, lelet alapú felszerelés. A sisak az egy kb. 4,5 kg, 5 kg páncélsisak, ami szintén sportra lett kifejlesztve, tehát a súlyának köszönhetően, a vastagságának köszönhetően megfelelően véd különböző csapásoktól. Található rajtam még egy szegecselt láncing, ami a korszaknak egy nagyon elterjedt eleme, vágások ellen védett, a szúrások ellen annyira nem, illetve látható rajtam egy teljes lábvértezet, ugye a lovagok általában tetőtől talpig páncélzatban vannak bújtatva, mert a gyalogos számára ugye a láb az elsődleges célpont, elengedhetetlen volt a lábnak a védelme a csatatéren. Ez a szett a titániumnak köszönhetően körülbelül 23-25 kg. Egy teljesen korhű, rekonstruált páncél minden kiegészítővel, fegyverekkel együtt akár 45 kg is lehet. Az eseményt egy pályázaton elnyert, közel 2 millió forintos támogatásból tudták megvalósítani. A Magyar Falu Program civil szervezetek részére kiírt pályázatból nyert el a Rádi József Huszár Bandérium ennek a finanszírozási lehetőségét, és ez a harmadik nap. Első két napon a Szálkai Közösségi Házban előadásokat tartottunk, neves történészek, régészek és antropológusok segítségével. Most pedig hát a öt történelmi hagyományőrző egyesület épített föl egy középkori katonai tábor, és hát bemutatókat tartanak a két nap folyamán. A Rádi József Huszár Bandérium, mint házigazda, az történelmi hagyományőrzéssel foglalkozik, két korszakot, ez a 19. századi lovashuszár hagyományokat ápolja, illetve a 16. századi végvári vitéz hagyományokat ápolja ez a hagyományőrző egyesület, és ezért gondoltuk, hogy akkor ezt megmutatnánk másoknak és a nagy közönségnek. Az érdeklődés pedig nagy volt a rendezvény iránt, így már szinte biztos, hogy jövőre is megrendezik.